Szerda délután 2 órakor nyitotta meg kapuit Székesfehérvár országos hírű zenei fesztiválja, a Fezen. A legbátrabbakat a délutáni hőség sem tántorította el attól, hogy belevessék magukat a könnyű zenei programok végeláthatatlan sorába. Ja, nem is tudom, ma ki lesz. Hát lesz Lord is, hát az a öregeknek való. Az nem oda, nekünk való. Nem, csak benézzünk majd, amikor a Vándort éneklik, úgyhogy ezt majd megnézzük. De hát... nem az első, úgyhogy mindent voltunk tavaly is. Mindent szeretünk a mi fesztivál. Itt leszünk az összes napon, és igazából inkább a rokonnal érdekel minket, tamcsapdaró, depresszió, de a szkútert is nagyon várjuk. Jó itt a hangulat, mert laza, közel van hozzánk, jó a közönség, nem tudom, el lehet hozni a család már, teljesen jó. Apukám is nagy ilyen rock szerető ember volt, és ezért szeretem. A Fezerre meg úgy készültem, csak hogy jól érezni magunkat, és kicsit kivívni a tömegből. Színes látványban és változatos koncertekben ezúttal sem volt hiány. A Lordtól jól megszokott rock and roll életérzés mellett a Parnograszt autentikus zenéjével melegíthetett a közönség az esti programokra. A mi repertoárunk is nyílt már egy nagyon-nagyon jó nagyot, de hát onnantól kezdve, hogy már Pogány indulót játszunk, meg AC/DC-t játszunk, innentől kezdve már nem lehet azt mondani, hogy nincs való helye mondjuk egy ilyen fesztiválon például, de törekszünk arra, hogy minél több folklór, hagyományos cigányzenét próbáljunk eljátszani. Oláh József arról is beszélt, hogy számára szívet melengető, amikor a jól láthatóan más zenei vonalat képviselő rajongókat is magával ragadja a produkciójuk. Nem hiszem, hogy egy rockzenész nagy Parnograszt rajongó lenne, de ha koncerten itt van és meghal minket, biztos, hogy rá fog keresni a zenénkre is, és el fog jönni a következő koncertre is. Ezért vagyunk büszkék erre, mert hogy ezáltal azt lehet mondani, hogy majdnem minden koncertünk azok teltházasok. Az első napon az említettek mellett fellépett még többek között az Avantasia, Beethoven, a Carson Coma, az Ossian és a Belga, a második napon pedig a Tankcsapda, Pogány Induló, valamint Gangsta Zoli és a Kártel lesznek a húzó nevek.